a kis őzike. Mikor nyugovóra tért a hold, s a napnak első sugarai belestek Tincsi szobájába, megérintették arcocskáját. A harmadcseppek a szép zöld réten, amik körülvették házacskájukat, gyöngyszemekként ragyogtak. A madarak énekére, a szellő táncra hívta a mezei virágokat. Ezer színben pompázott a mező. Ott élt Tincsi a cigánylány. Nagyon szeretett sétálni a mezőn, gyönyörködni a csodába, ami körülvette őt. Egyik séta alkalmával messziről gyenge fájdalmas hangokat hallott. Tincsi! Tincsi! Segítség! Segíts kérlek! A kislány a hang után kezdett szaladni. Léptei fokozatosan felgyorsultak. Egy csipkebokor mellett talált rá egy könnyező kisőzikére. Nem bírok lábra állni. Tudod, annyira örültem a felkelő nap érkezésének, az ölelkező virágoknak, hogy a gyönyörtől táncra hívtam a pillangókat. De valahogy ebbe a gödörbe léptem, s most meg itt fekszem tehetetlenül. Szólt a kisőzike. Nyugodj meg, én segítek neked. Majd lehasított a szoknyája széléből egy darabot, s bekötötte az őzike fájós lábát. Most mesélek neked, szólalt meg Tincsi. Egész lényéből szeretet sugárzott. A mezei állatok, meghalván a hírt, hogy a kis őzikével mi történt, összesereglettek, majd így szóltak. Tincsi, mi is meghallgathatjuk? Persze. Nagyon szívesen mesélek nektek is, mert a meséből sok szép dolgot lehet tanulni. És jót fog tenni a kis őzikének is, ha mind itt vagyunk együtt. Mert ez azt jelenti, hogy igaz barátok vagyunk. Annyira jó vagy hozzánk mindig. Önfeledten segítesz nekünk. Ez számomra természetes dolog, hogy segítek, mert a barátaim vagytok. Ha én lennék bajban, biztos ti is segítenétek nekem. A mezei állatok igenlően bólogattak, és kíváncsian várták a mesét. A mesét hallgatván csoda történhetett, vagy talán egyszerűen csak a szeretet volt jelen, mert közben a kis őzike felkapaszkodott, s a mamájával elindult hazafelé. Köszönök neked mindent! Boldogan kiáltott vissza. Tincsi csak mosolyjal válaszolt, majd így szólt. Most már én is sietek hazafelé, mert még segítenem kell édesanyámnak. Arcán táncot járt a napsugár, szép fekete hosszú hajával játszadozott a nyári szellő, s a pillangók elmesélték Tincsi igaz tettét az egész rétnek. Kerekerdőcske, ugye mesélsz még nekünk? Mesélj! Légy szí! Légy szí!